Összességében csak egy jó negyed órája volt az irányító poszton, fontos légiósát sérülés miatt nélkülözni kényszerülő Peasznak Szekszárdan. Ez egy szoros első félidőt eredményezett a fekete-fehérek számára, no meg egy hasonlóan alakuló harmadik negyedet is, amely után egy felkeményedő agresszív védekezésüknek köszönhetően 9 pontra dolgozták le a sokszor jellemző 15 pontos különbséget a pécsiek. A mérkőzés nagy részében persze a nagy kedvel gyorsabban, szellemesebben és a szó mindkét értelmében pontosabban is kosarazó KSC Szekszárd dominált. Studer és Gyokics nem csak ponterős volt, hanem remekül megjátszották a magas embereket, így McCall, Ruzicska, Kisvirág trió sok elmozgással nem csak a palánk alatt került zicserbe jó pozícióba. Jól nézett ki összességében a KSC, mindenki hozzátette a magáit. Még a 16. születésnapját ünneplő, saját nevelésű Miklós Melinda is a feladathoz felnőve kosarazott. Az új amerikai játékos Marshalli hiányát egyáltalán nem érezte meg ezúttal a Gyokics csapat, amely a vártnál is magabiztosabban nyert 85-63-ra a Pelc ellen. És a mutatott játék alapján önbizalommal várhatja az első idei nagy rangadót a hétvégén a Diósgyőr ellen, idegenben Miskolcon.